Most pedig azon elmélkedem, hogy hogyan emlékeznek meg a jövendő krónikái erről az éjszakáról. Jó idővel azután, hogy a nap nyugovóra tért, és La Mancha árkádjai sötétségbe borultak, Don Quixote lankadatlanul és fenkölt arccal virrasztott a méltóság teljes várkastély udvarán. Ó, merő öntöm jön ez is. Legalább ma éjjel dobd el a hívságot. Nem. Ma éjjel arról elmélkedik Don Quixote, hogy milyen lehetne a jövő. Semmi sem a tiéd, csupán a lelked. Ne azt szeresd, ami vagy, hanem amivé válhatsz. Ne hajszold az élvezeteket, mert különben vesztedre még utolérheted őket. Csak előre nézz. Hidd, hogy élni érdemes, és hidd, hogy legyőzöd a bűnt. Légy igaz a férfiakhoz, és nagy lelkű az asszonyokhoz. Tartsd szem előtt azt a hölgyet, aki mindent tetted, Dulcineát. Na, kelj föl onnan, kelj föl! Úrnőm! Miért nevezel így? Mert ez a neved. Az én nevem Aldonza! Én ismerlek, hölgyem. Nem hiszem, hogy ismersz. Kezdettől fogva ismerlek. Szelleme nemessége él legmélyén szívemnek. Akkor a te szíved nem túl sokat tud a nőkről! Minden tud, úrnő. A nő a férfi lelke. Fénysugár, amely utat világít. A nő dicsőség. Mit akarsz tőlem? Semmit. Hazudsz. Megérdemlem a dorgálást. Arra kérlek, úrnő! Na végre, kimondod! Engedd meg, hogy szolgálhassalak. Hogy szívemben hordozhassalak, hogy néked ajánlhassam győzelmeimet, és hozzád kiálthassak vereségemben. És ha majd az életemtől végleg megválok, válja meg tőle Dulcine a nevével az ajkamon. Mennem kell. Pedro vár. Miért csinálod ezt? Micsodát? Nevetséges, amit művelsz. Én a vas világába jöttem, hogy aranyját tegyem azt. A világ trágyadom, és mi férgek vagyunk benne! Nem, úrnőm is tudja szívem mélyén. Ami az én szívem mélyén van, az előbb-utóbb a pokolba visz. Neked pedig, Don Quixote, előbb-utóbb elbúcsúzik a nyakadtól a fejed. Az nem számít. Hát mi számít? A hit. Mi az a hit? A hit? Az álom. Mit nem láttak még, és győzni, hol nem győztek még. A bánatot eltörni némán, s ott járni, hol nem jártak még. A vágyad nem elérhető, te látod a távoli célt, a segít tovább, s megnyílik a csillagos ég. Törvényem ez, ezt követem én, ha nincs is már remény, a hitem az él, s ez vezet tovább, s mint ki előre néz, annak bármilyen gölöngyös útja van, nem lesz.